Na mindegy. Oh man. Na mindegy. Addig véget csináljuk. Addig. Kérdezzük meg a Kopiklóztól, hogy mi? Hogy mondjon. A Kopiklóz az amúgy. Mondjon egy játékot. Amúgy itt mondom magam, csak az itt állnak, amúgy abban a kutyák wow cigarettáról. Tudsz mondani egy játékot? Ezt így ti látni legyen. Szerintem menjünk a YouTube-ba. Nem annyira van kedvem. Valamit? Jó, oké, nem megyek a YouTube-ba. És úgyhogy nem tetszik, inkább akkor Among Us. Önmagában amúgy a Roblox-ra akartam játszani, bocs, hogy ennyi mindent csináltam, de akkor Among Us legyen a videó. A hangokkal a macskám jönnek, amikor vakarom a hónalját. Imádja. Hónaj vakaró 2000 vagyok. Igaz, krumpli? És kiászállás, és mesélják? Akkor átmosoly. Amúgy a szemfogát nézem most. De az már elég jól néz ki. Ha már lehet ilyet mondani egy macska fogára. És ebbe sokkolva. Meg ezt kérem, azt így néz ki, ha 0%-a lehet kommentelni, valami más skint is mutathat. Nem vásároltam még a játékba amúgy. Én nem vagyok költöző közül semmelyik játékba, ha nem fogok vásárolni, kivéve, ha bármelyik videóra összegyűjt, ha 1 millió megtekintés, akkor lehet, hogy fogok venni egy kis pénzt egyik játékba. Robloxba lesz valószínű, hogy kis Robuxot költünk. Vagy ha nyereményi játékokban nyerek, akkor valószínű videóba fogok költeni privát szerverre. Still Breakoutba, nyilván. Ott megéri a privát szervert. Azon gondolkodok, hogy ez legyen. Maradjon inkább ilyen cuki kép. De hogy úgy ilyen is lehetne, de talán illik a legjobban. Ez fagyos, tényleg illik. Na is. Hopp. Most kifejezetten ezt gyűjtöm. Látjátok, hogy ezek is csak olyanok, amiket meg lehet szerezni. Nem vagyok költő. Csak egy fillert nem költöttem Among Us-ba. Egy fillert, amit vásárolni kell, igaz? Jó, igazad van, bogarkám. Jók a lobbik. Alakítjuk, hogy ez, vagy ez is lehet. Nekem így. Azt a körös. Azért szerintem igen, de nincs akkora agyalatok. Na. Csak azt is magadtól. Nincs jó szín, akkor erre átráltom. Alakítunk valamilyen szint. Bocsi. Csak ha már ez van, akkor újra alakítom a skint. Nehogy rosszul nézzünk ki. Az
Az egy madár player. Kb. 10 percig tartana ez a videó, így még 5 perc. Nyugi. Azon teremtő kivinnéve. Enginer. Ez hasznos. Főleg impostor, stb. Ja, mondjuk impostornak van egy ilyen alapképessége kb. Hogy Enginer. Mert hogy tud csatornákba közlekedni. Elektrikába akartam másnak amúgy elmenni. Mert hogy az a gyilkolóhely, amint amúgy megszűnik az, hogy feladat, és szóval nem maradtak feladatok, akkor elmegyek a kamerásszobába. Nincs itt senki? Ó, nem, ez a kivét van. Meg még mentek oda. Admin. Kiwi. Redissus. Robbanó 73-ként találtok itt is meg Among-Us-ba. Amúgy még volt ez nagyon rég egy másik macskánk is, de 4 éves koromban az nem. Én így skippelni tudok, most semmit nem tudok az egészről. Csetet meg azért nem nézek, mert nem tudok angolul. Én azért a többiek is inkább skippelni akarnak. Nem értik, hogy mi van. Ez a tyúki itt van. Ki volt ez? Az az ajtómról jött. Mit? Még itt amúgy kémiai kísérleteket. Jó, nem. Oké, rám nem gyanakodnak, ami például nem is baj. Mert már volt olyan, hogy azért. Mert hogy csak úgy semmiért, csak úgy tök jól ötlet lenne ezt kiszavazni, ezt az úriembert. Azt, hogy nem csinál semmit, de szavazzuk ki. Ha az elmegyek alatt nagy Enginert, mutattam valamit. Emiatt nem fogom tudni végigjátszani. Ezt a kört játsszuk végig akkor, de hogy én is beírom, hogy bro. Beírom, hogy csak X S K X. Rászavazok. Csak azért is szavazok rá. Szaszor. Piper. Ja, Piper. Az a lilát jelenti, az mi? Gyerünk, szavazzatok már! Nem lehet szavazni. Futballtím. Ez az intervem? Nagy simogató macskám. Nota impostor. Ha valaki megnyomja ezt a retkes gombot, akkor nem leszek boldog. Azt a retkes gombot ne nyomják már
És azért nem. Jó, nem. Nem tudom hány imposztor. Nem láttok. Szerintem, de... Most nem tudok csatornába ugrani. Ideig. Szabad most. Mi ez az ajtó? Üres vagy amúgy, krumpli. Szerintem elég ügyeske vagy. Már 11 perce megy az a videó. 5 percnél indítottam el a játékot, és megint megnyomtam ezt a retkes gombot. Campbell Enginer. Én vagyok az Enginer. Skip. Szerintem az lenne most a jó. Druid Bootwalk. Szekuri. Láttak meg. Ó, már Enginál voltam is láttak. Not an impostor. Hogy 3 imposztoros körökbe járt. Hát szeretném, hogy valaki ide jöjjön. Ó, tesór, olyan jó lett volna, ha valaki oda jön. Biztos, hogy ott van a videó, hogy utána azt fogom megrácsálni. Nem tudok beszélni. Sajnálom, hogy nem akkor tényleg normálisan beszélni. Az imposztor hol van? Lazad sok helyen ajtókat. Nem bújok bele a szellőzőbe, akkor most még élnék. Most komolyan. Mégis túl is éltem volna. Nézem a kamerákat. Hát nincs mit csináljam. Kamera. Úgyhogy az a 2 monitor. Az mi? Hát amúgy folysolj. Nem is láthattak, mert sötét volt pont akkor. Na jött. Mondjuk, tök minden azt, hogy tudják. Itt nem tud imposztorolni, kivéve a 2 van. Kivi is recus volt. Hát nagyon kerekes. Köszönöm, hogy itt voltatok. GG. Amúgy tök jó volt. Nagyon ügyesek voltak. Elterelték magukról a témát. Mindjárt 15 perces lesz a videó. Hozta. Sok videó nem hosszú, ezt észrevettétek már. Én még nem tudok hosszú videókat csinálni. Vagyis olyan nagyon-nagyon hosszú. De köszönöm, hogy itt voltatok. Na, pá!